Az Omicron Kft. 1991-ben alakult magyar családi vállalkozás. A talajművelő gépeket gyártó cég a Kecskemét melletti Hetényegyházán található. Az 1 hektáros telephely komplex infrastruktúrával, 1300 négyzetméternyi fedett üzemcsarnokkal és saját fejlesztőirodával rendelkezik. A cég termékcsaládjainak folyamatos fejlesztése biztosítja a termőhelyi adottságokhoz, a szélsőséges időjárási tényezőkhöz és a birtokméretekhez történő gépválasztás lehetőségét. A társaság saját minőségbiztosítási technológiája alapján végzi tevékenységét. Ez a magas minőségi követelmény az alapanyag választástól a késztermék kibocsátásig jellemzi gyártmányaikat. A modern gyártástechnológiai elemek közül kiemelkedik a festési technológia, amelynek lényege az elektrostatikus porbeégetés. A magyar mezőgépgyártásban egyedinek mondható eljárással magas felületi védelem és esztétikus megjelenés jellemzi az Omicron gépeket. Az összeszerelés hatékonyságát a profi célszerszámok és az alkatrész logisztika összhangja adja. Az alkatrészellátást saját szervizcsapattal oldják meg, akik szaktanácsadással és referencia kapcsolatokkal is segítik a gazdák további gépválasztását. A partnerek gyors és pontos telephelyi kiszolgálását jól szervezett adminisztrációval és finanszírozási konstrukciókkal is segíti az Omicron. A szezonális csúcsokhoz és a változó keresleti igényekhez való igazodás miatt rugalmas időbeosztással is dolgozik a cég. Ma már szinte minden gazdálkodó tudja, hogy az Omicron széles termékskálája jó lehetőséget biztosít az alkalmazott technológiájuk kedvező bővítésére. Az Omicron arculatának további építéséhez tartozik a szakmai és a marketing elemek hatékony megjelenítése, amellyel a gazdálkodó rendszeresen találkozhat az írott és az elektronikus médiában egyaránt. A talajművelés teljes egészét magába foglaló gyártmányskálájukat hazai és nemzetközi kiállításokon is bemutatják.